Fogjuk ezt a gajecskát és feldugjuk a kukitba. Nem. Szóval akkor te most nem sétálsz, nincs rajta táska és nincs rajta napszemeg. Mit érdekel az téged? Kacagnak, megy a hülyeség, és baszakodnak. Egyedül nem értem a bávákat, de a láb nagyobb az önbizalmam, mert látszik milyen kis gyökerek, sok buzik, meg melegednek, ugyanúgy öltözkednek. Emlékszel, szerelmem? Pedig kedvenc énekesed verséből idéztem. Nem? Már meg nem. Várjál, mert pillanat meg. Szereted Johnny? Várjál, már beszélgetek. Szereted Johnny Ambonot? Mit érdekel az téged? Mit csinálnál? Mit érdekel az téged? Igen. Egy Johnny Ambon nevezetű egyén majd feltölti YouTube-ra. Nem én voltam az is. Nem én voltam, nagyjából.